Az én történetem az azzal kezdődik, hogy én nem akartam anya lenni. Nagyon nem akartam, és közben folyamatosan szembesültem az elvárással, akár a saját anyukám részéről, aki mindig mondta, hogy én annyira akarok gyerek, kisbabát, unokát, és akkor nagyon gorombán azt mondtam, hogy szüljél magadnak. Tehát, hogy ez köztünk komoly konfliktus volt, és aztán, mikor anya lettem, addigra az anyukám már nem élt, és ez mondjuk ilyen fájdalmas pont az életemben, hogy a gyerekemnek nincs meg az anyai nagymamája, csak az én történetemből, és hogy anyukámnak már nem tudom azt mondani, hogy basszus, anyukám, igazad volt, és tulajdonképpen nem olyan rémes ez. Szóval volt egyrészt az anyai vagy családi elvárás, volt társadalmi szinten, abszolút éreztem ezt az elvárást, hogy ahogy egyre idősebb leszek, először türelmetlenebbek a hangok, hogy na és mikor lesz baba, ráadásul én szinte folyamatosan párkapcsolatban éltem. Aztán egy idő után elhallgattak ezek a hangok, tehát kb. Ahogy így letettek róla, hogy én anyuka leszek, és megéltem párkapcsolatban is ezt az elvárást. Nagyon sok nővel beszéltem, akinek pont az a baja, hogy a férfi nem szeretne gyereket, ő meg igen, nálunk ez fordítva volt. És engem annyira bántott az, hogy de miért nem vagyok én normális, miért nem vagyok én olyan, mint a többi nő, aki anya akar lenni. Én már gyerekkoromban se babáztam. Szóval nem volt meg bennem ez a gondoskodás, és kifejezetten idegesítettek a gyerekek. Annyira, hogyha egy babakocsit toltak mellettem, én átmentem az utca túloldalára, és ha hallottam sírni egy csecsemőt, akkor az volt bennem, hogy valaki csapja már fejbe. Szóval olyan indulat, és akkor elmentem ezzel kapcsolatba terápiába, ahol azt mondta az első terapeutám, aki egyébként abszolút a szüléstől indít mindent, az Orosz Kati, tehát hogy kifejezetten ilyen perinatális gondoskodással foglalkozik, és születéstréninget vezet, és azt mondta, hogy hát te simán nem akarnál gyereket, akkor te hátradőlnél, és azt mondanád, hogy közben nem. De ez a konfliktus, hogy nekem fáj, hogy nem tudom ezt örömmel akarni, ez mégiscsak arról szól, hogy nekem van dolgom ezzel a történettel. És akkor évekig jártam Katihoz, aztán más terápiába is. Egy párkapcsolatom tulajdonképpen erre ráment, hogy én úgy éltem meg, hogy ennél nagyobb csapás nem lehet. Tehát amikor késett a menstruációm, én reménykedtem, hogy csak rákom van, de nem vagyok várandós. És tulajdonképpen ezt a kapcsolatot azért is vesztettem el, mert a fiú, akit szerettem, ő nagycsaládos volt, és nagy családot is akart, és egyszerűen ő ezt megmondta nekem, hogy egy idő után ő ebbe a kapcsolatban nem fog már tudni energiát rakni, hogyha ennyire más célok vezetnek engem, mint őt, és hát ez így is lett. És a következő kapcsolatban megint szembesültem ezzel, hogy én még mindig ott tartok, hogy csak ezt ne, és a srác, aki azóta a férjem, ő pedig azt mondta, hogy de ő nagyon szeretne gyereket, ő nem tudja elképzelni, hogy gyerek nélkül élje le az életét. Úgyhogy mi nagyjából párterápiában kezdtük a kapcsolatunkat, ahol az volt a kérdés, hogy jó, akkor most mi érvényes ebből, hogyha ennyire mások a célok. És aztán okafogyottá vált a párterápia, mert a második alkalom után én terhes lettem. Mindennek egy olyan előzményével, hogy akkoriban nekem már voltak mindenféle nőgyógyászati problémáim, és az endokrinológus elmondta, hogy hát minden egy kicsit el van mozdulva, szóval gyógyszert kéne szednem, ilyet, meg ilyet, meg ilyet. A nőgyógyász elmondta, hogy a méhem így van, sövény, összenövés, akármi, ilyen műtét kéne, és akkor én eljátszottam egy kicsit a Gerinek, most már férjemnek, hogy hát sajnos nekem nem lehet gyerekem. Hát csak így orvosi segítséggel, hogy gyógyszer, meg műtét, és hát majd egyszer ráveszem magam. És aztán hát a gyerekem ezeket a diagnózisokat nem olvasta, úgyhogy nagyon hamar terhes lettem. És emlékszem, hogy hívtam először az endokrinológust, és akkor, mióta is szedi a gyógyszert? Én nem szedek gyógyszert. Nagy csönd. Akkor gratulálok, nőgyógyásszal ugyanez. És akkor utána ott álltam ezzel, hogy hát mindenki nagyon örül, de velem mi lesz? Én nem csak a szüléstől féltem, mert attól is nagyon, hanem az összes változástól, amit a szülés hoz, akár a terhesség, az, hogy megváltozik a testem, hogy ki vagyok szolgáltatva egy olyan erőnek, meg egy bennem levő ilyen kis aliennek, és
és fogalmam sincs, hogy hol a vége ennek a változásnak. Akár a szülés, tehát baromi alacsony a fájdalom küszöböm, és én vagyok az, aki az első fejfájásra 2 tablettát bekap. Tehát az, hogy a szülésnek ez az elképesztő fájdalma, ezt át kell, hogy éljem, ez is nagyon megrémített. Utána a szoptatásnak ez a nagyon, nagyon testi élménye, az kifejezetten undorítónak éreztem, és hát oké, végigcsinálom, mert minden nő azt mondja, hogy ez egy mekkora beavatás, de hogy utána ott marad a gyerek a nyakamon, az ott fog visítani, hát az közben nem. És állandóan az volt a képzetem, tudtam, hogy télen fogok szülni, majd megszülöm a babát, fölveszem a téli kabátomat, és megyek el a nagy orosz éjszakába, és ott hagyom a gyereket meg a férjemet, és soha többet én vissza nem nézek. És tudtam, hogy ezt nem akarom. És emlékszem, hogy az első 12 hétben én mondtam a hasamba levő magzatnak, hogy figyelj, gondold meg, én nem tudom ezt jól csinálni. És amikor ilyen rohamokba rám jött, hogy én nem akarom, lőjetek le inkább, akkor utána elvonultam a WC-be, és mondtam a hasamba növő gyereknek, hogy nem veled van bajom, ne haragudj, nem te tehetsz róla. És hát én idős voltam, elmúltam 40 már, sőt 41 elmúltam, mikor szültem, és ehhez képest egy teljesen problémamentes terhességem volt, és tudtam azt is, hogy én szeretnék otthon szülni, mert nem akartam kitenni magam a kórháznak, nem akartam kitenni magam annak, hogy a szülés után 2 órával majd Gerit hazaküldik, és én ott maradok magamra hagyva egy kis lényel, akivel nem tudom, mit kell kezdeni. És hát mindent megtettem, hogy sikerüljön ez az otthonszülés. Szerencsére Geri abszolút otthonszülés párti, tehát iszonyú nehéz lett volna ezt az apukával szemben keresztül vinni. Egyrészt az ismerőseim között nagyon sokan voltak, dúla, bábatanonc, és mondjuk a Geri akkor már személyesen ismerte a Geréb Ágit. Tehát például én a terhességem közepén így beállítottam. Egyrészt Áginál volt a szülésfelkészítés, de talán még előtte, mielőtt a szülésfelkészítés volt, én beállítottam hozzá, és azt mondtam, hogy baromi nagy baj van, én soha nem akartam gyereket, én iszonyatosan félek. És akkor az Ági azt mondta, hogy tök jó, mert nagyon sok nő van úgy, mint te, de még azt se tudják, mi bajuk van. És ez egyrészt rémítő volt, amiket az Ági a szülésről mond, hogy hát az tényleg bedarál, ott nincs mese. Azt is mondta, hogy több év pszichoterápiával ér föl, de az annyira megnyugtatott, hogy azt mondta, hogy hogy én félek, nem akarom, utálom, és ezt kimerem mondani, hogy ezzel már nagyon sok későbbi problémának, vagy akár egy későbbi szülés elakadásnak elejét veszem. És nagyon sokat segítettek azok a terapeuták, meg lelkivezetők, akik körülöttem voltak. Jártam például egy érintésterápia nevű kezelésre, azóta se tudom, hogy maga a módszer működik-e, de az a lány, aki ezt csinálta, az a legvadabb elképzeléseimet is rezzenéstelen arccal hallgatta végig. Tehát ha azt mondtam, hogy én ott hagyom a újszülöttet, és elmegyek a világ másik felére, akkor így bólogatott, hogy hát igen, van akinek ilyen nehéz sors adatik. Amikor mondtam, hogy én nem fogok szoptatni, akkor mondta, hogy majd készít a babámnak biotápszert, szóval, hogy nem tudtam felháborítani, megbotránkoztatni és kihozni a sodrából. És az egyetlen, ami biztos volt, hogy én nem akarok futószalagra kerülni, és nem akarok mondjuk érzéstelenítéssel vagy elektív császárral szülni, mert amit az anyák a szülésről meséltek, mint ilyen legnagyobb beavatás élmény, arra én kíváncsi voltam. Tehát, hogy arra nem voltam kíváncsi, ami a hosszú távfutás utána, hogy ott vagy a babával. És akkor hát azért nagyon túlhordtam a gyerekem, tehát betöltött 42-re szültem úgy, hogy mindig átírta a doki a kiskönyvemet, hogy sikerüljön, de a végén ilyen bábai szülésindítással sikerült elkezdenem szülni, és hát olyan szülésem volt, amire a bábám azt mondta, hogy ő ilyen szülések mellett szeretne nyugdíjas bába lenni, tehát minden ilyen nagykönyvbe, és sikerült vízben szülnem, ami a Gerinek rengeteg munkát adott, mert én ültem ott, és a slagból eresztettem a hasamra a forró vizet, amitől viszont az egész medence egyre forróbb lett, és ahhoz, hogy én közben ne főjek meg benne, mint a béka, az kellett, hogy Geri vödörrel merte ki a forró vizet, és öntötte a helyére a hideget. Geri hősiesen hordozta a vizet, a dúlám cserélgette rajtam a borogatást,
így benne van a muskotázsája illata azóta is az orromba, és egyszer volt olyan, hogy ő épp nem volt ott, amikor jött a fájás, és akkor a férjem próbálta helyettesíteni, és én üvöltöttem, hogy menj innen, piros, gyere vissza! Hogy nem, valahogy az volt neki is a megélése, meg utólag nekem is, hogy onnantól kezdve, hogy így rendszeres fájásaim lettek, én nem néztem rá többet. Tehát, hogy egyrészt annyira ilyen női dologgá lett, hogy a bábámnak, a duláimnak volt hozzá köze, és a férjem valahogy ezt inkább nézze kívülről. Másrészt én is így nagyon befele fordultam. Van egy nagyon erős pillanat ebben a vajúdásban, hogy hát én diszkréten üvöltöztem, később mondták a szomszédok, hogy sejtették, hogy mit csinálok, és akkor az öreg macskánk így elsétált mellettem, ment ki vécére, rám nézett, ment tovább, és annyira megnyugtató volt, hogy de hát így minden rendben van, macska nem esik pánikba, ő tudja valószínűleg, hogy én mit csinálok, és hogy itthon vagyunk. És aztán, mikor meglett a baba, akkor nagyon, hát elég sokat véreztem, nagyon gyenge voltam, igazából nem tudom, mit csináltam volna, ha Geri nincs ott, mert az elején én föl se tudtam ülni, úgyhogy ő volt az, aki először megtanulta öltöztetni, tisztába tenni. Tök nehéz volt a szoptatás, tehát ha akkor én ott nem kapok rögtön segítséget a Sződi Judittól, aki ilyen szoptatási tanácsadó, akkor nem sikerül. Nagyon sokáig küzdöttem, és aztán végül tényleg 20 hónapig sikerült szoptatnom úgy, hogy jó, nem teljes ellátással, hanem így kiegészítőként, de hát hogy megvolt ez a kapcsolat, meg a komfort. De néztem azt az újszülöttet, és így Jézusom, egy ufót fogtam, és mit csinálok vele, és emlékszem, hogy így teltek a napok, és 5. napja sikerül földi körülmények között életben tartanom egy ufót. Tehát annyira az volt az érzésem, hogy nem tudom mi ez, és nem tudom, mit kell vele csinálni. És nagy szerencse volt az is, hogy egy barátnőm elmesélte, hogy amikor neki megszületett a kislánya, akkor ő nem érzett iránta szeretetet, csak valami olyan gondoskodást, amit egy állatkölyök iránt is érzett volna, és hónapokba telt, amíg elkezdte szeretni. És ez nekem iszonyú sokat segített, hogy lehet ilyet, hogy én ettől nem vagyok valami korcs, hogy nem akarom rögtön magamhoz szorítani az én életem értelmét. És nekem is hónapok voltak, amíg már úgy néztem a kislányomra, hogy jaj, az én baba szerelmem. És aztán nagyon, nagyon szoros lett a kapcsolatunk, és most is az. És a szülés az úgy változtatott meg, hogy ha van egy érem, és annak 2 oldala, és fej és írás, akkor ha eddig a fej volt fölül, akkor most az írás, tehát gyakorlatilag az ellenkezője. Tehát emlékszem arra az első néhány évre, hogy ha én babát hallottam sírni, akkor így rohantam volna oda, hogy azonnal adjátok ide, meg akarom szoptatni, vagy máig képes vagyok utcahosszat követni egy babakocsit, hogy belenézhessek. És ha ezt nekem valaki néhány évvel korábban mondja, akkor jó esetben kiröhögöm, rosszabb esetben megverem. De tényleg annyira megváltozott a gyerekekhez való hozzáállásom, amit nem gondoltam volna soha. És azzal együtt minden igaz, amit én a terhesség szörnyűségéről, a szülésről, a szoptatásról, a kisbabás lét fáradtságáról gondoltam, az mind igaz. Azt nem tagadom le, és nem igaz, hogy velem nem történt meg, hanem amire nem számítottam, hogy a másik serpenyőben ott van valaki, akit szeretek, és hogy akkor föl sem merül, hogy ezek nehezek lennének. Tehát én azt nem tudtam belekalkulálni, hogy ezeket a szörnyűségeket úgy élem meg, hogy ez az ára, hogy valakivel ennyire szeretjük egymást, mint a gyerekemmel. Ahogy a szerelem is kívülről nézve, hát abszolút nem éri meg. De amikor benne vagy, akkor meg nem kérdés, hogy milyen áldozatokat hozol a másikért. Amivel még szembe kellett néznem, és szembe kell néznem, hogy én ezeket a dolgokat nem csak magamban, vagy a terápiás térben adtam elő, hanem nekem van egy könyvem erről, hogy én hogy nem akarok gyereket. És a gyerekem ezt el fogja olvasni. Tehát nekem nem lehetett egy percig sem úgy tennem, mint hogyha ez a nehézség az életben nem lett volna, hanem onnantól kezdve, hogy a gyerekem létezik, én folyamatosan kommunikáltam neki azt, hogy én nem akartam anya lenni, és nem azért, mert téged nem akartalak, hanem mert az anyaságtól féltem, mert azt gondoltam, hogy
hogy én ezt nem tudom majd jól csinálni. És akkor ő mindig megnyugtat, hogy de. És tulajdonképpen én is megnyugszom, mert ahhoz képest, hogy nekem az a film futott a fejembe, hogy fogok a nagy éjszakába elrohanni, hátam mögött hagyva az újszülöttet. Aztán nem gondoltam arra, hogy ülni se fogok tudni, vagy rohanni. De hogy nekem azzal kell szembenéznem, hogy anyának lenni tök nehéz, de nekem sokkal könnyebb annál, mint amit gondoltam. És ahhoz képest, hogy én milyen anyának gondoltam magam, ahhoz képest sokkal több mindent tudtam megtenni. Tehát emlékszem, hogy ilyeneket mondtam, hogy én biztos nem megyek játszótérre. És aztán boldogan töltöttem a gyerekemmel ott órákat. Én nem megyek szülői értekezletre. Persze, hogy megyek, mert érdekel. Szóval ezekre nem gondoltam, és amire meg végképp nem, hogy nem tudom én, 10 év felnőtt irodalomban eltöltött év után én egyszer csak gyerekíró leszek. És akkor örültek is a könyveimnek, és tulajdonképpen azt kezdtem el írni, ami velünk történt Violával, és ebből lett egy sorozat, ez a Babaróka sorozat, amit nagyon szeretnek a gyerekek is, és a lányom tök büszke, most harmadikos, és mondja, hogy anya, az iskolában senki nincs, aki ne ismerné a könyvedet. És ha bemegyünk egy könyvesboltba, akkor lehetőleg jó hangosan: anya, itt a könyved! Anya, nem találom a könyveidet! Szóval rendes marketinget tol nekem a gyerek. És a szülők is nagyon szeretik ezt a könyvet, mert azt írom meg benne, ami nehéz az anyaságban, vagy azt is megírom benne. Mert nekem szóval, hogy ez mindig ment. Ha már egyszer azt el tudtam mondani irodalmi szövegben, hogy én mitől félek a terhességben, meg az anyaságban, akkor azt is el tudom mondani, hogy mit él meg az anya, úgyhogy egy kicsit hogy a gyerek szempontjában is vagyok, meg az anyáiban is. Ami nagyon érdekes, hogy én iszonyú sokat gyógyultam, amióta anya vagyok. A saját kisgyerekkori élményeimből, vagy sérüléseimből, vagy szorongásaimból, vagy elhagyatottságaimból, és nagyon sokszor éreztem azt, hogy azzal, ha én tudok empatikusabban vagy jobban bánni a gyerekemmel, mint amit én kaptam kicsiként, akkor azzal az én kicsim is gyógyul, a bennem levő kicsi.